Éjszaka arra keltem, hogy egy bogár mászik az arcomon. Na most tudni kell rólam, hogy rettegek a bogaraktól, főleg a pókoktól, de a többi bogárka se a kedvencem. Olyan hajnali 3 lehetett, amikor csak úgy kinyílt a szemem, tudjátok. És így gondolkoztam így fekve az ágyba, hogy most hogy ébren vagyok, vagy mire keltem föl, rosszat álmodtam, vagy mi lehet? Ahogy így bámultam a plafont, egyszer csak éreztem, hogy a szemöldökömön valami mászik. Éreztem, ahogy a szemöldökömbe valami mászik. Azonnal oda nyúltam, oda csaptam a fejemhez, lesöpörtem, és azzal a lendülettel fölültem. Olyan kis kemény páncélos volt, tehát azt éreztem a kezemmel, de olyan erővel csaptam oda, hogy gondoltam meghalt. Gyorsan felkapcsoltam a kislámpát, és így nézek vissza a hátam mögé a párnára, hogy hova eshetett, hogy megnézem, hogy hello, ki voltál te? És miért mászol az arcomon egyébként? És nincs a párnán. Mondom, ezt nem képzelhettem be, hát éreztem a kezemmel, és kerestem a bogarat, és egy fehér felső volt rajtam, és hátra néztem a hátamra, és ott csücsült, még életbe. Ott lettem igazán ki, úgyhogy a földről, hál' Isten, hogy pont egy kicsit beteg voltam, és volt a földön zsebkendő, lesöpörtem a hátamról, fölkaptam a földről a zsebkendőt, és az ágyon próbáltam őt szétnyomni. Annyira kemény volt a páncélja, hogy nem tudtam szétnyomni. Úgyhogy a végén már így idegből így összefogtam, és így összetrancsíroztam a saját kezemmel. Szegény bogárka. Hát sajnálom, de hajnali 3-kor nekem nem mászkálj az arcomon. Nem poloska volt, tehát annál jóval kisebb volt, de nem is ilyen kullancs méret, annál azért jóval nagyobb volt, szóval a 2 közé lőjétek be. Azóta elég nehezen alszom el. Tessék, itt van még egy. Darazsakból is rengeteg van. Na, úgyhogy ennyi volt a sztori. Menj már innen! Puszi.